Szabályozó szelepek készülnek ebben a székesfehérvári üzemben a Sóstói Ipari Parkban. 2015 óta zajlik itt napi szintű gyártás, melynek során gőzkezelő, szintszabályozó műszerek és szelep működtető egységek is készülnek. Az Emerson jóval korábban 1994-ben alapított céget Székesfehérváron, kezdetben a Videoton Ipari Parkban bérelt irodákat és gyártócsarnokot. Szabó László majdnem a kezdetektől erősíti a csapatot. Cienci esztergályosnak jöttem ide, és most minőség ellenőr vagyok. Ez pedig már az a jubileumi esemény, ahol a székesfehérvári cég fennállásának 30. évfordulóját ünnepelték. 1994-ben alapítottuk ezt a céget Székesfehérváron, azóta folyamatosan sikeresen működünk. Akkor 25 kollégával kezdtünk, most 630 kollégánk van, 43 milliárd forintos árbevételünk, szóval nagyon szép sikereket értünk el. Az ünnepségen részt vett a cég több száz dolgozója. Volt nyereményjáték, installáció, avatás, és nem maradhatott el a torta sem. A cég a város életében is fontos szerepet tölt be. 1994-ben egy nagyon nehéz helyzetben érkeztek azok a partnerek, akik az akkor bizony sok problémával küzdő helyi iparban új befektetőként megjelenve, építve az itteni elkötelezett szakember gárdára valami újba vágtak, megelőlegezett bizalomként Közép-Európa, Magyarország és Székesfehérvár iránt, és a 30 év azt bizonyította, hogy ez számukra is egy jó döntésnek bizonyult, és örömteli, hogy az Emerson azóta folyamatosan itt van, folyamatosan fejlődik, folyamatosan befektet, folyamatosan bővít. A vállalat még idén közel 20 új munkahelyet hoz létre, jövőre pedig építkezés kezdődik a telephelyen, új irodákat létesítenek.